Keglevics Ferencné, projektvezető a Győri Művészeti és Fesztivál Központból. Üdvözlöm itt a stúdióban. Baba Fesztivál, 14. Baba Fesztivál, amelyre ezek a szép babák érkeztek. Igen, különlegesek is vannak közöttük, tehát ahogy majd megtekintik a kedves nézők, nem csak az igazi játékbabák láthatóak ezen a győri kiállításon, hanem a fantáziának a számtalan megnyilvánulása baba öltöztetett emberszobrok formájában. Természetesen porcelánbabák sem maradhatnak el, és itt mellettem a mackó, az is az egyik kategóriája annak a versenynek, amelyet évről évre meghirdetünk a babakészítők között. 9 kategória van, a népviselettől kezdve a babaházakig nagyon széles a skála, amelyben a babakészítők indulhatnak, és az ötletességüket, kreativitásukat díjazza a zsűri. Akkor ez a baba, ez most készült? Természetesen egy új babakészítési trendnek a bizonyítékai, ezek az újszülötteket bemutató babák, a neve Reborn, amely újjászületést jelent, újjávarázsolást jelent, és ez most a legkedveltebb a babakészítő hölgyek körében. A cél, hogy minél élethűvebbre varázsolják a megadott vinil babát, ezt festéssel és technikai bravúrokkal érik el. Ezt egyébként kedves nézőink most nem láthatják, de itt a hajszálerek látszódnak a babának a fején. Most azt nem tudom, hogy a hajzselé, ez direkt van a kis hajában? Hát ez részlet kérdése a technikának. Van, aki így tervezi, mások különböző módon, van, aki például csak festi a hajat, de ez most a legkedveltebb a látogatók körében is, hiszen ha megnézzük a vendégkönyvi beírásokat, a gyönyörű szó a legtöbbször előforduló, amellyel ezt a babakiállítást jellemzik, ezt a győri babakiállítást, és a legközkedveltebbek ezek a Reborn babák. Meg is vásárolhatóak egyébként? A kiállításon nem, de van olyan készítő, aki eladásra is készít babát, és van olyan vásári lehetőség, ahol kaphatóak ezek. Sokan veszik ezt a babát. Térjük vissza egy pillanatra a baba versenyre. Tehát ők itt már speciálisan előválogatott, tehát van egy zsűri, ami megnéz, mit tudom én, több száz babát, és közülük kiválasztja a párat, vagy mit tudom én, hány választanak. Konkrétan mondom, 89 alkotó, 256 munkáját zsűrizte a 7 fő zsűri, és ezek a babák valóban már a díjazottak közül kerültek ki. Szóval így díjnyertes babák. Igen. Melyik az első? Az első a Hunor nevet viselő kis csecsemő ezek közül. Igen, a legszélső nem, a legszélső, rajta is van a ruháján. Igen, itt van Hunor. Jaj, de figyelj, mert fejét is kell tartani. Jaj, bocsáss meg, igen, a fejét is a festett haja van, tehát a zsűri, viccen kívül, Németországból érkezett zsűri, tehát teljesen pártatlan, őt ítélte elsőnek, a legjobb munkának. És még az orrocskája is folyik, ezt nem hiszem el, de tényleg viccen kívül ez oda meg van csinálva. És a gyermekek mit szólnak ezekhez a babákhoz? Ők is szépnek? Igen, rácsodálkoznak a gyermekek, különösen, hogy installációval együtt készítik a Reborn baba készítőkkel ezt, mire gondolok, hogy a hagyományos babázási kellékek, a babakocsi, a mérleg, az inkubátor, sőt ebben az évben az is megjelent a kiállításon, mind van, és így a gyerekeknek ez nagy élmény. Hihetetlenek vannak. Hát nagyon szépen köszönjük. Itt akkor 11. Baba Fesztivál. A Győri Fesztivál keretén belül, ezt azért tegyük hozzá. Győri Tavaszi Fesztivál keretében, és hát most a Győr a babák fővárosa is lett, nem csak a kultúra fővárosa, mint ahogy ezt már tudjuk, hanem a készítők és a látogatók szerint évről évre egy alkalommal Győr a babák fővárosává is vált.